Sziasztok, Alex vagyok. Ez a videó azoknak szól, akik most készülnek Németországba munkát vállalni, vagy már kint vannak és küzdködnek a német bankszámla megszerzésével. Ugye miért is kell Németországban egy német bankszámlaszám? Mert nagyon sok minden hivatalos dolgot kizárólag német bankszámlaszámmal tudsz megcsinálni, ami az előjele DE, tehát maga a bankszámlád előjelén ott kell lenni ennek a DE-nek, hogy egy németországi bankszámla. Ugye sok online bank van, mint a Revolut és ezek mind litván és egyéb bankszámlát biztosítanak. Ezeket nem bírod a legtöbb hivatalos dologra használni, ezért szükséged lesz egy eredeti német bankszámlára. Ugye a ChatGPT-vel csináltattam egy kis összehasonlítást, hogy mik a mostani lehetőségek. Ugye 3 lehetőséget adott erre. Ugye az N26 az már egy régebbi német bankszámla szolgáltató, utána jön a Vivid és a Tomorrow. Ugye probléma Németországban is, ha szeretnél egy német bankszámlát, akkor bemész egy bankba, amit mindenképpen kell, társalgási szintű nyelvtudásodnak kell lennie, különben nem fogsz hozzájutni semmiféle bankszámlához. Ugye a legtöbb bankhoz kell német lakcím, és akár német telefonszám is, ezeket mindet német társalgási szintű tudással kell megszerezned, különben nem fogsz eljutni odáig, hogy bankszámlád legyen. Nagyon sokan vannak kint magyar kiküldetésben, teljesen magyar csapattal, nincs szükségük nyelvtudásra, ez inkább nekik szól, vagy akik még nagyon bizonytalanok a némettel, és nem tudnak maguknak bankszámlát csinálni. Milyen lehetőségek is vannak ezek közül? Ugye az N26 az egyik legjobbnak mondott, viszont regisztrációkor itt is bizony egy élő személyhez kapcsolnak, és bizony egyedül kell neked kommunikálni teljesen németül vagy angolul, több nyelvet is kiválaszthat, de kommunikálnod kell vele, különben nem fog sikerülni az N26-nál se bankszámlát nyitnod. És a legjobbat, a Vividet találtam, ez egy egyszerű német szolgáltató, ugye a Solaris bankcsoporthoz tartozik. Mit is kell erről tudnotok? Ez egy egyszerű német bankszámlát fog neked adni, alkalmazáson keresztül, ugye ez egy neobank, online bank. Ugye miért is jó a Vivid bankszámla? Nem szükséges semmilyen német nyelvtudás. Ugye itt a regisztrációhoz akár a magyar lakcímeddel, magyar telefonszámmal is el tudod végezni, nagyon egyszerű, amikor letöltöd az alkalmazást, utána meg kell adnod majd a telefonszámodat, azt hitelesíted, majd a személyigazolványodban már van egy úgynevezett chip, azt a telefonoddal majd le kell olvastatni, a telefonodon be kell kapcsolni az NFC-t, hogy ezt megbírt tenni, utána le kell fotóznod a személyigazolványodat, 2 oldalát, majd lesz egy selfie is, és ennyi. Utána még a lakcímedet kell megadnod, ezt nem fogják ellenőrizni, de a helyes lakcímet érdemes megadnod. Ez nagyon gyorsan végbe megy, és ennyi a regisztráció, nem kellett senkivel sem beszélned, semmilyen nyelven. Mit is tud ez a online számla? Ugye több bankszámlát is nyithatsz, ha neked több bankszámlára van szükséged valamiért, akkor itt több német bankszámlát is tudsz nyitni. Ami még fontos, hogyha csak ezen a platformon tartod a pénzed, már egy kis százalékot fizetnek érte, egy kis kamatot kapsz érte, ez is egy nagyon jó dolog. Maga a kártyája az teljesen modern Visa kártya. Bármit meg lehet vele csinálni, hozzáadni telefonos fizetéshez, érintős, mindent bele tudsz rajta állítani. Nagyon jó kis kártya, és ami fontos, még jár ezen a platformon egy úgynevezett cashback szolgáltatás, ami azt jelenti, hogy kapsz egy kis visszafizetést a vásárlásaid után, itt is a csomagottól függően, hogy mekkora csomagban vagy, annál nagyobb és annál több helyen fogsz kapni ilyen cashback szolgáltatás, aminek az az előnye, hogy akár az úgynevezett csomagjaid árát simán visszahozza, és még pluszba is leszel. De a csomagokról is mindjárt szó lesz, nézzük is meg az alkalmazást. Megnyitjuk az alkalmazást. Amint beléptünk, ez fog fogadni téged. Itt találhatod a bankszámládat, látható DE előjelű bankszámlaszámot kapsz. Ez már egy rendes német bankszámla, itt tudsz mindenféle műveletet végrehajtani, itt láthatod a bankkártyádat. A bankkártyáról annyit kell tudni, hogy
A sima standard csomagban is elvileg az első sima bankkártya ingyenes. Én saját mintásat készítettem, az 4 euróba került, és ami még fontos, hogy a magyarországi lakcímre kiküldés 10 euróba került, tehát ez az egy költsége van csak az egésznek, viszont megérte. Ezen a platformon itt be tudod állítani mindent a kártyáddal kapcsolatos. Engedélyezheted az érintéses fizetést, az online fizetést, az ATM használatot, bármit be tudsz állítani, és hozzá tudod rakni. Offline fizetés is elérhető. És akkor nézzük is meg a többi dolgot. Ugye itt még van több minden, amit el tudsz érni. Tudsz kereskedni külön tőzsdei papírokkal, ETF-ekkel, kriptovalutákkal, az Investen láthatod, vásárolhatsz mindenfélét, ha kereskedni akarsz, de itt meg kell adni majd az adószámodat is külön. Ami még jó dolog a platformba, az euródat, ha van egy kis lekötni való euród, lekötöd, és további plusz százalékokat fog neked hozni. Itt is minél nagyobb csomagban vagy, annál több százalékot tudsz elérni, egy kicsit kamatoztatni tudod a nem használt pénzedet. Akkor nézzük is meg a csomagokat. Itt vannak a csomagok, itt láthatod, hogy melyik csomag jelenleg a standard, annyit kell tudni, de mindent le is ír, hogyha használod magát ezt a platformot, akkor ingyenes a standard csomag, viszont ha nem használod, ha áll egy helybe, akkor felszámolhatnak 3,90 eurót. Itt láthatod lentebb, hogy mire képes és milyen limitekkel bír a standard csomag, itt minden le van írva. Itt láthatod a következő csomagot, ezt itt alul írja, hogy ez 4,9 euró per hónap. Itt már több cashback kategóriát kapsz, tehát már több helyen is kapsz visszatérítés, ami fontos, és több eurót kapsz vissza. Itt láthatod, itt a plusz csomagban már összesen 50 eurót is visszakaphatsz a vásárlásaid után, és van a legnagyobb csomag, az is az első hónap ingyenes, de amúgy 10 euróba kerül. Itt már kaphatsz ilyen fém bankkártyát is ingyen, illetve már 100 euróig kaphatsz visszatérítést, és minden limit ugye sokkal nagyobb. Ha már rendesen használod, akkor érdemes ezt használni, ha már kint élsz Németországban, mivel úgyis ez a 10 euró vissza fog jönni az úgynevezett cashbackekből, tehát ingyen lesz. Nézzük is meg ezeket a cashbackeket, még lesznek kategóriák, és itt ki kell majd választanod, hogy melyikből szeretnél cashbacket kérni. Ezeket mindet te választhatod ki, hogy honnan szeretnél cashbacket. Minél nagyobb a csomagot, annál többet, és annál nagyobbak ezek a százalékok, és össze is adódnak, mint például, ha most lenne egy nagyobb csomagom, a Supermarket meg a Lidl összeadódnak, és egyszerre több cashbacket kapnák, és ha nagyobb a csomagod, akkor ugye ezek még mind nőnek. Ha jól tudom, maximum 10%-ot lehet elérni akár. És ennyi, kiválasztottad, hogy miből szeretnél cashbacket. Minél nagyobb a csomagod, annál többet választhatsz, és annál nagyobbak, ez fontos. És mellé rakás kuponod van még mindenhova, ahol cashbacket kapsz. Ha nem akarsz kínlódni németül bankszámlaszerzéssel, akkor ez egy nagyon jó lehetőségnek, kezdésnek mindenképp. Használd a lenti linket a regisztrációhoz, mert akkor további bónuszokat fogsz kapni teljesen ingyen, hogy érdemes a linket használni. További sok sikert Németországba. Remélem tetszett a videó. Sziasztok!